fel 1 milliót is. El kell, hogy köszönjek. Vége az adásnak. Itt egy idegen! Ne! Az idegen elvisz! Nem lehet idegen, nem mehetek még veled idegen, ne vigyél el, kérlek, hagyjak oda 7000 forintot még! Idegen, ne! Leögtem az idegen. Azt hiszem, megsebeztem. Fú, önre várok. De akkor már mondja meg, hogy milyen megfektés, mert el kell búcsúzni. Legyen itt, most még itt egy lehetőség, most mondja meg nekem, milyen megfejtés, még gyorsan tárcsázza a 0681 202 330, mert azt hiszem, csak megsebesítettem az idegen, és nem végeztem bele véglegesen, és visszajöhet, és bármelyik pillanatban elrabolhat. Nincs tovább, ez az utolsó lehetőség. Az idegenek támadnak, itt, vége a bolygónak, vége a Többet észszel című műsornak. Talán soha nem jöhetünk vissza ebbe a stúdióba. Most búcsúzzunk el tőle, és most figyelj, ez egyetlen szóval a garantált 7000 forintot. Halló, jó estét kívánok! Mi a helyes megfejtés? Halló? Halló? Igen, mi a helyes megfejtés? Én is itt vagyok, még nem visznek az idegenek. Mi a helyes megfejtés? Ablak. Így van, gratulálok, önni a 7000 forint. Gyorsan, hadd dobjak a dobókockákat. Bármikor jöhetnek az idegenek. Ön is tudja, hogyan szólíthatom? Sándor vagyok. Sándor, dobhatok? Igen. Nézzük. Hú, Sándor. Dobjon, jót. Jaj, azon vagyok, Sándor. 5, 3, 1. Ezt dobtam. Sándor, gratulálok a 7000 forintot. Köszönöm szépen, hogy itt volt velem. Talán ezek az utolsó mondataim. Holnap 13:50-től Kvíz Aréna. Legyen önökkel a bolygó, az idegenek, viszlát!